ki a szemed. Reggel fel kell a nép, de még alszik az agy. A telefon világít, mint egy hamis kis nap. Kávé helyett rövid videó, percenként úgy csoda. 3 másodperc figyelem, aztán megy az új munka. A híradó bohóc lett, a bohóc meg proféta. Minden kommentarkos, ma már ez nem furcsa. A tudás túl hosszú, a kattintás az úr. Ha nincs benne botrány, a tömeg odébb gurul. Lassan eltűnik a csend, minden ember csak rohan bent. Színes fények húznak le, de ki figyel még az emberre? Babylon scrollozik, a sok okos fej lassan újra programozik. Testvér, nézd magadba még, a képernyőd megette a fél emberiség. Hey, regi szól a téren, a gondolat ma akciós féláron éppen. Hey, mindenki online bölcs, de ha kérdezel valamit, csak pislog a hős. Influencer mondja meg, hogyan éljél szépen, miközben filter nélkül sírna a sötétben. A reklám lett az Isten, alig az új pénz, a lelked a próért kiárusított részvény. Régen a nagypapa sakkozott a padon, most a kis unoka táncol egy láthatatlan falon. Nem kell könyv, csak gyors mém és hangos vita, a csend ma veszélyes, ott gondolkodni illik. Új botrány, új kihívás, közben az a csendben kérdi: hello, itt vagyok, figyelj meg rám bárki